Tavasztól őszig számos városban és helyszínen rendeznek történelmi fesztiválokat és hadijátékokat. Izgalmas és látványos bemutatókon idézik meg a római légiókat, a honfoglaláskori íjászatot, a lovagi tornákat, a török hódoltság harcait, az 1848-as szabadságharc ütközeteit, vagy a világháborús hadászatot. A hagyományőrzők ezzel tisztelegnek a múlt hősei előtt, és bizonyítják, hogy a magyar katonák mindenkorban megállták a helyüket. Hősök nyomdokai. Nagyjából 2000 év, ami itt most az elmúlt 3 napban megjelent. Ez azt jelenti, hogy római légiósok, honfoglalók, középkori lovagok, illetve egészen a II. Világháborúig kitekintve találkozhattak a látogatók, szinte azt mondhatom, hogy az egész történelemmel, és nem csak a magyar, hanem találkozhattak itt a római és még akár az amerikai történelemmel is. Pannónia. Így nevezték a római birodalom dunántúli provinciáját. Aquincum, Gorzium vagy Szombathely római elődje Savaria csak néhány a hazánkban található ókori emlék közül. A Savaria Légió Egyesület ennek a kor kultúrájának állít emléket. A csapat a Krisztus utáni első századi római nehézgyalogos hadosztálynak az életét, harcmodorát, felszerelését hivatott bemutatni. Megalakulásunk oka igazából tisztelgés a várost alapító ősök előtt, mert ugye Savariának az alapítása a Krisztus utáni első században történt, és sírleletekkel tudjuk bizonyítani, hogy a 15. Apollinaris Legió, ugye akiket mi életre hívunk, az ő leszerált veteránjai itt kaptak földet, és ezek a sírok és konkrét nevek alapján tudjuk beazonosítani az alapításnak az idejét és helyét. A Savaria városának alapító császára ugye Claudius volt, aki a későbbiekben adományozott ugye városi címet Savariának, provinciának, és megtette ugye a provincia kereskedelmi és kulturális központjává. Szombathelyen van az Izeum szentély, az Isis szentély, az Izeum, ami különösen magas kulturális szerepkörrel bírt. Isis kultusz amúgy is jelentős. A gyógyítás, az orvoslás, a meditáció és az egyéb dolgok, ezek mind Isishez tartoznak. Az ókor egy olyan elfeledett, illetve olyan időszakot ölel fel, ahol rengeteg tudás, rengeteg tapasztalat, rengeteg megismerés jött létre. A 15. Apollinaris Legió ugye Carnuntumban állomásodott a Krisztus utáni első században, onnan ügyelte felül végül is Pannóniának a védelmét és a provincia területét. Mi római katonákat testesítünk meg, illetve az ő életüket és harcmodorukat hívjuk életre, de mindemellett a római katonának hozzátartozik a társadalomban betöltött szerepe, a vallásban betöltött szerepe, a művészetekben való meghatározó dolgok. És ilyen szempontból szerintem a teljes kultúra, és ami még szerintem nagyon fontos, ugye mindenki arra kíváncsi, hogy mit tettek az ókorban például. A csapatunk most kezdett el foglalkozni igazán ezzel a témával, hogy milyen fűszereket, milyen ételeket használhattak egyáltalán a katonák. Az alapélelmiszerek közé tartozott a búza, és ez a köznapi embernek az étele. Ugye manapság az egyik ilyen legjobban ráhasonlító dolog, ez a bulgur. Ugye tört búza, illetve maga a liszt felhasználás, hogy a mai felfogásban a római katona vega. Az élelmezésének a jelentős hányadát a növényi hüvelyesek, búza, illetve egyéb gyökérzöldségek, sárgarépa, fehérrépa, esetleg torma tette ki. Folyamatosan élményekkel gazdagodunk, minden fellépés más, sosem egyforma, semmi sem egyforma. A csapattal idén voltunk Tácon, Gorziumban, Florália ünnepen, ahol sikerült egy kicsit a csapat egységre rá helyeznünk a hangsúlyt, tudtunk gyakorolni, tudtunk közösen mozogni, ki tudtuk próbálni azt, hogy milyen lehetett egy sorváltás a katonák életében, amikor beálltak zárt csatasorba, és akkor ez hogyan működött. És én, mint ugye az egységnek a parancsnoka, a centúrió, kiadtam a vezényszót, és látszott a csapat arcán, hogy ők lelkesedéssel, élvezettel csinálják ezt a szó szerint kísérleti régészetet, hogy mégis hogyan mozogtak, hogy mit csinálhattak. A hunok, majd Árpád vezér honfoglaló harcosainak retteget fegyvere volt az íj. A lovasíjász harcmodor
még a római légiókkal is felvette a versenyt. Az ősmagyar harcászatot, életmódot és kultúrát ápolja a Magor Íjász Egyesület. Az ősmagyar harcmodor a törzsek egyesülése, amikor egy néppé vált ugye a több 7 törzs, ami ugye azt utána képezett tulajdonképpen egy népet magyar néven, ugye, mert azt tudni kell, hogy 7 törzs, a Megyer, Kérkeszi, Jenő, Tarjányék, Kürgyarmat, ezek mind lovas nomád törzsek voltak, így még nem volt egységesen név, hogy magyar, csak a vérszerződés után a megyeri törzsről lett a legendák szerint mondjam így, vagy a történelem szerint egy néppé a magyarság. Tehát innen van az, hogy már tulajdonképpen igazán magyarnak nevezhetjük magunkat. És ez a korszak valahogy meg magába az egész virtusába, harcmodorába, életformájába, nekünk ez áll közel a szívünkhöz. Gyakorlatilag ez egy kazak típusú jurta, ugye van kétféle típus, van a kazak és a mongol. Ugye a különbség az, hogy ez a kazak típusú jurtánál nincs meg a 2 tartóoszlop, mint a mongolnál, ami azt a füstkarikát tartja, ugye, ami a fejünk felett látható. Ez a füstkarika, egy mongolnál van 2, kazaknál nincs, itt úgy van a szerkezet kialakítva, hogy így önmagát tartsa a jurta. Ugye látható a jurta bejárata, az ajtó, ugye ezt körbe veszi egy ilyen rács szerkezet, ezt úgy hívják, hogy kereke. Ez ilyen összehajthatós, gyakran össze lehet nyomni, mint a harmonikát, felállításkor szétnyitjuk, és akkor egymáshoz fűzzük az elemeket, akkor kerül rá a ponyva, de gyakorlatilag inkább ugye normális esetben nem ez. Ugye a jurtában természetesen bent a fegyverek általában fel vannak akasztva a jurta oldalára, az íjak, a szabják, ami kell. Általában úgy laktak a bejárató számra, jobbra voltak a férfiak, balra a nők meg a kisgyerekek. Aztán későbbiekben a felnőtté vált, vagy idősebb korba ért a kis harcos, akkor átmehetett a férfiak oldalára. Árpád, ugye, aki ugye a pozsonyi csatát, meg hát a honfoglalás minden tőle indul ki, megnyerték a pozsonyi csatát, amit sokan nem is tudnak, nem is hallottak, sőt, még gyerekkoromban mi se tanultunk a pozsonyi csatáról, fogalmunk se volt, pedig ott dőlt el a magyarságnak a sorsa, a megtelepedése, már ha azt elvesztettük volna, ugye a keleti frankok, a bajorok, tehát Európa több koalíciós erője ellen, amit fölényesen megnyertünk, akkor teljesen más lett volna a magyarság sorsa, mert akkor a magyarságot ki akarták szó szerint írtani a nyugati népek. És ott stabilizálták az ország helyzetét. Aztán, akit még kiemelnék, így a régió, az például Bulcsú vezér, aki ugye ugyan meghalt az augsburgi csatában, ott elkapták, és ugye kivégezték a Léllel, tehát Lehellel együtt, Súrvezérrel együtt, de ő egy olyan nagy hadvezér stratégiája volt, hogy például most is tanítják az amerikai egyetemek az ő harcmodorát, függetlenül attól, hogy ő egy 1000 évvel ezelőtti korból származott, de azt a harcmodort, tehát nem az, hogy íjászat, hanem a stratégiát, a bekerítást, a manőverezést olyan tökére fejlesztette, hogy a mostani katonaságnak is szó szerint példaképet tud mutatni. Véleményem szerint a jövő generációt csak úgy lehet nevelni, ha megvan bennük az identitástudat, tehát tudják, kik vagyunk, honnan jöttünk, hova tartozunk. Ez egy fontos dolog, főleg a mai rohanó világban, mert ugye a mai gyerekek, akik fölnőnek egy számítógépes nemzedék, fogalmuk sincs arról, hogy mi az íjászat, mi a ló, mi a történelem, mert az iskolában tanulják persze, de az egy felületes történelem. Tehát a magyarságról is, még az én gyerekkoromra visszagondolva, ugye egy teljesen más történelmet tanultunk, a magyarságról is, meg még a politikailag is, ugye, hogy volt, azóta sok minden változott, és én fontosnak tartom azt, hogy a fiatalok tudják azt, hogy hova tartozunk, kik voltak az ősök, kik voltak a nagyapáink pontosan, mit tettek. Nekem is van 2 fiam, van már 5 unokám, mondhatom azt, büszke vagyok rájuk, és én úgy szeretném, ha úgy nőnek fel, hogy nem kell a modernt, az újat félredobni, mert az kell, már halad a világ, de egy nép csak úgy tud fönnmaradni, úgy tud élni, ha az identitására ráépül. Tehát amelyik népnek nincs múltja, az ugye elveszti a jövőjét, szokták mondani. És nekünk ez azért fontos, hogy így nőjön fenn az újabb generáció. Mónus József többszörös világrekorder íjász máig birtokolja ősei képességét. Saját készítésű íjaival képes akár 1000 méteren túl röpíteni nyílvesszőit. Tehetségét a Gyulai vár tornyából leadott lövéseivel is bizonyítja. Ha eljöttök egy rendezvényre, hozzatok egy gyereket, és hozzatok egy zászlót. A zászló a nemzetünk, a gyermekünk, pedig a jövőnk. És mutassuk meg ezeknek a gyerekeknek a múlt tiszteletét, az élni akarásunkat. Én megteszem egy kilőtt nyilvesszővel, és ünnepélyesen elmondhatom büszkén azt,
hogy nincs ember a világon, aki kiállt ellenem világversenyen, távlőjél a kezében, vagy harci célőjél a kezében, és ne győztem volna le a világversenyen. Nincs ilyen ember a világon. Megvan! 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 Ezek a nyilvesszők a múlt tiszteleti éreklültek. És azt kívánom, hogy Jóisten segítsen abban, hogy ahányan ma itt vagytok, holnaptól annyival több okom legyen legyőzni bárkit a világon. És egyet ne felejtsetek, amit láttatok, nem mondjatok többet, mint láttatok, de amit láttatok, azt mondjátok el. A múlt tiszteletért, a magyar zászló becsületért, a gyermekeink őért, Isten áld meg a magyar! A középkor elit egységei a páncélos lovagok voltak. A középkori hagyományőrzők korhű páncélokba öltöznek és kardot ragadnak, hogy bemutassák a lovagi tornák virtusát. A kardforgatás mellett a lándzsa használatot és az ijászatot is rendszeresen gyakorolják a Szent György lovagrend tagjai. A rendet 1326-ban alapította első Anjou Károly Visegrádon. Ez volt a legelső királyalapítású lovagrend Európában. Jelenleg több mint 100 tagja van, akik 3 csoportban, 3 tagozatban tevékenykednek. Ezek a tudományos, a karitatív és a katonai hagyományőrző tagozat. Mi a harmadik, a katonai hagyományőrző tagozat bemutatóját csináltuk itt az imént. Visegrádon a rendben belül van egy aprótképző, ami 2000-ben alapult, tehát nem sokára 25 éves lesz, és ahol 6 éves koruktól a kicsi gyerekek elkezdenek az ijászattól kezdve a csatatcsillag, minden ilyesminek a használatát. Egészen 14 éves korukig csinálják, heti rendszerességgel. Emellett pedig még van egy rengeteg tábor, amiben edzőtáborok. Például voltak régebben kassai táborok, Kassai Lajos lovasi ijászunknál voltunk jurtákba elszállásolva, és akkor ott egy héten keresztül folyamatosan mentek az edzések. Visegrád az egy királyszékhely, és az egy oda, hogyha valaki elmegy, mint akár turista, akkor elképesztő történelmi múlttal rendelkezik. Fent a Salamon-toronyban heti rendszerességgel vannak szálló vendégeknek csinálunk ilyen programokat. Igazából folyamatosan vannak fellépéseink, egy évben durván olyan 300-350 fellépésünk van csak ott, és emellett még ugye utazunk is. Úgyhogy nagyon sokrétű a csapat. Hát a 1335-ös királytalálkozót tudnám ehhez mondani, ahol a visegrádi palota biztosította a helyszínt, és így a palota játékok immár a 39. éve minden évben megrendezésre kerül, és az a rendezvény az 3 napig tart. Hát mi építjük, mi is bontjuk. Ez alatt a 3 nap alatt igazából elképesztő mennyiségű munkát rakunk bele abba, hogy 100%-osan vissza tudjuk hozni azt, ami akkor volt, csak nem 700 éve. A 15-16. században a tűzfegyverek elterjedése átrendezte a csatatereket. Így volt ez Magyarországon is, ahol ez a korszak a török hódítók elleni harcokról szólt. Számos, hagyományőrző csapat kötelezte el magát ennek megjelenítésére. A Nádasdy Fesztiválon is évről évre felvonulnak e korszak hagyományőrzői. A végvári lovas harcmodor életre keltésével nyűgözi le a közönséget a nyugati vármegye vitézlőrendje is. Szabjával, kopjával és lándzsával lóháton mutatják be, hogyan küzdhettek őseink a törökök ellen. Igazi fegyverkülönlegességek is megjelentek ekkor, mint amilyen a Zweihander. Német nyelven Zweihandernak hívják, ez egy kétkezes kard. Ugye nagyon sokan a kardokról nagyon röviden, egy mondatban fogok csak beszélni. Van az úgynevezett rövid kard, ez kifejezetten nem az, de ez hasonlít, ez egy egykezes, ez egy törkardnak hívják egyébként, kifejezetten a 17. századra volt jellemző. Van a hosszú kard, az a klasszikus lovakkard, amit hívnak konyha nyelven másfélkezes kardnak is, és a Zweihander az a kardoknak a királynője,
Ez egy kétkezes, hatalmas nagy pallos, aminek az volt a lényege, azt találták ki a nagy hadvezérek, hogy mi lenne akkor, ha az egyik ilyen nyugati zsoldos katonának adnánk a kezébe egy baromi hosszú kardot, beszaladna a pikák közé, a pikákat képzeljék, egy 4-6 méter hosszú zárdát kell elképzelni, beszalad, szétüti, megbontja a rendet, és győztünk. 99%-uk meghalt a csata első 5 percében. Hányan vagyunk, akkor két vonalba álljunk föl, jó? Hogyha vagyunk annyian, már pedig szerintem vagyunk. A tüzérségi bemutatókon a Nádasdyivár falai újra visszhangozzák a kanoncos puskák ropogását és az ágyúk dörgését. Kőszegi 1532-es igazándiból ostrom kapcsán, hogy megállítottuk a török sereget, aki Bécs alá vonult volna, és ezzel Jurisics Miklós és az ő várvédői kivívták a dicsőséget. Függetlenül attól, hogy mi a ronda török szerepét vállaltuk magunkra, de igazándiból mi is ugyanúgy fejet hajtunk az ő nagysága előtt. Ő úgy állt ellen a töröknek, hogy igazándiból egy fikasznyi esélye nem volt arra, hogy ő neki ott ezt ő túlélheti, tehát ez a vak szerencsém múlott, meg az ő elszántságukon, hogy ő 25 napig fel tudta tartóztatni ezt a több százszoros túlelőben lévő török sereget, és ugye ezzel vívott ki városunknak dicsőséget. Kőszegen ebből a vonatkozásból talán megleckírozom, az egyetlen olyan vár, vagy egy olyan ostrom lehetőségünk van, ahol ténylegesen egy létrás ostromot tudunk megvalósítani, nagyjából úgy, ahogyan az abba a korba lezajolhatott, és ugye erre én azt mondom, hogy nagyon-nagyon büszkék vagyunk, mert ugye például itt a Sárvári várnál ezekkel a falakkal erre nincs lehetőség. Nekünk van egy olyan várszakaszunk, ami nagyjából egy 3,5 és 4,5 méter között van, és ott ez így megoldható. Tehát mi erre megtaláltuk nagyjából úgy a megoldást, hogy felállítjuk a létrákat, tud forgórendszerbe lefutni a török a másik oldalon, és igazándiból ez folyamatosan úgy néz ki, mintha mindig csak közel lenne a török föl a falra. Én azt mondom, hogy ezt egyszer érdemes látni. Azért tartom fontosnak a hagyományőrzést, hogy az őseinknek a dicsőségét egy picit meg tudjuk mutatni a mai kor fiataljainak, mert én tudom, hogy mindenki sok mindent tanul az iskolában, meg a történelmi órákon, de még nekünk is, aki idézőjelben, én most már 18. évet csinálom ezt, nekünk is még mindig vannak olyan információk, amik sajnos a tankönyveinkben nem szerepelnek, és ugye a saját városunk kapcsán, hogy azért a kőszegi ostromnapok hagyományait ápolva, ezt próbáljuk vinni az egész országba, sőt, most már az ország határainkon kívül is. A törökök kiűzése után Magyarország a Habsburg dinasztia uralma alá került. Az 1848-as szabadságharc során megkíséreltük ledobni ezt a rabigát. Rengeteg csapat tartja fontosnak az akkor zajlott hősies harcok felidézését. A szolnoki csata diadalát minden évben újrajátsszák a huszár és honvéd hagyományőrzők. Az első és legnehezebb az a legelső volt, amit még 1996-ban tartottunk még a malomzókba kint az árterületen. Hát akkor még nem sok gyakorlatunk volt azért egy ilyen hadijáték megszervezésében. Magyarországon az összes hagyományőrző egyesület, illetve alapítvány itt van. Tehát kivétel nélkül mindegyik. Egy-két lovas csapat van, aki nem. Gyakorlatilag ott tartunk, hogy a gyalogságnak a pontos beérkező létszáma 170 fő, a tüzérség egy 30-35 fő, a lovasság jelen pillanatban 6 fő, tehát 3 huszár, illetve 3 vértest fognak ők megjeleníteni. Ugye a mi korszakunk az a 48-as korszak és a nemzetőrség, hát ugye az egész abból indult ki, hogy a magyarság, a hazaszeretet, a történelem szeretete, akik most itt vannak, mi vagyunk a gyalogság, a nemzetőrség. Egy csata alkalmával viszont az ellenséghez álltunk be, a sorgyalog ezredet képviseljük a magunk részéről. A mi egyesületünkben van egyébként még huszárok vannak, illetve vannak tüzérek is, akik jelenleg szintén itt vannak a csatatéren, majd itt lesznek. Rengeteg olyan alkalom van, ahol meg tud mutatkozni egyrészt a kicsi tehetségünk, a történelmi iránti szeretetünk, és hát igazából szeretjük ezt az egészet olyan szempontból, hogy beleélni magunkat ugye az ősöknek az időszakába, korába. Azért vagyok osztrák egyenruhában, mert a
csapatokat, osztrák-magyar oldalt ki kell egyenlíteni, és osztrák részről kevesen jöttek. A 48-49, én mindig úgy fogalmazom meg, hogy az volt az utolsó lovagias csata, amikor még nem voltak sorozatlövő fegyverek, ugye előtöltős, egylövetű puskák voltak, ember ellen harcolt, nem vetettek be gázt, ugye, mint az első világháborúban, második világháborúban, meg a mostani háborúkról nem akarok inkább beszélni. 48-as forradalom, szabadságharc magyar hadseregét a semmiből állították elő, és mégis a Európa legerősebb, ugye az osztrák csapatokat nagyon sok csatába, ugyanúgy itt a szolnoki csatába is legyőzték. Hogyha nem lett volna orosz túlerő, akkor nem tudjuk, hogy mi lett volna. Tehát szerintem a csapat nagy része ezért szereti ezt a korszakot. Itt lehet szabadon lövöldözni, előtöltös puskákkal, pirotechnikával, úgyhogy nekem ezért ez élmény. Tápióbicskén, Isaszegen, Vácon, tehát a tavaszi hadjárat nagyobb ütközeteibe mindig vannak hadijátékok. Talán a tápióbicskei a legkiemelkedőbb Magyarországon, mind létszámba, mind pedig területben, mert talán a legnagyobb területet ott használjuk az ütközet bemutatására. Tápióbicskénél ugye a Tápió hídját az egykori rajzok alapján, meg a Tanmore festménye alapján helyreállították és megépítették, és ez a központi helyszíne a hadijátéknak, amelyen bemutatjuk az ütközetet. Itt Szolnokon minden évben a rendezvényeken itt vagyunk. Már csak azért is, mert ugye a szolnoki csatának az egyik főszereplője a szegedi 3. zászlóalj volt, az elhíresült ágyúrohamnak a végrehajtói voltak. Ők voltak azok, akik a régi Indóháznál Damjanics János tábornok vezetésével elfoglalták azt az osztrák üteget, amely az Indóházat védte. Egy szembeni rohammal 54 elesett katona árán elfoglalták ezt a üteget, tehát hadágyút. A magyar történelemnek egyik legtisztább, történetileg a legletisztultabb, legjobban kutatott és történetileg a legjobban dokumentált korszaka. A katonai hagyományőrzés Magyarországon, mondjam azt, hogy 70%-ban a 48-as kör vagy korszakra csoportosul, aztán onnantól kezdve, az ősmagyaroktól kezdve egészen a II. Világháborúig, vagy az 56-osokig is már vannak, számtalan katonai hagyományőrző csoport van. Így a 20. század számos katonai konfliktusának áldozataira és hőseire emlékező csapattal is találkozhatunk. Ugye a nevéből is adódóan a vietnámi háborús korszakot mutatja be, a 60-as, 70-es évek elejét, és annak a felszereléseit mutatjuk be az érdeklődőknek, felvettük az egyenruhákat, beöltözhetnek, úgyhogy mindenkinek tetszik ez a dolog. Személy szerint én azért tartanám fontosnak ezt, mert a vietnámi háború ugye a magyar emberektől eléggé távol áll, ugye nem vettünk részt ebben a konfliktusban katonailag, és így egy picit közelebb tudjuk hozni ezt a korszakot az emberekhez, be tudjuk mutatni a katonákat, hogy testközelből is megtapasztalják azt, amit a háborús filmekben már láthattak. Karesz, aki a francia ejtőernyősöket mutatja be. Én egy 65-ös tengerészgyalogost mutatok be, egy amerikai tengerészgyalogost még 65-ből, egy háború legelejéből. Gabi például egy szárazföldi
haderőnek a gyalogosát mutatja be a 60-as évek végéből. Ferinek, Navy Seal, tehát a tengerésznek egy különleges erőhöz tartozó egyenruhaszettje van. Itt van Misi, aki a vietnámi oldalt mutatja be, a Vietkong oldalt, pedig a nővérkénk, aki pedig hát a női haderőt mutatja be. Illetve sokan nem tudják, de a vietnámi háborúban rengeteg magyar származású amerikai katona is szolgált, és nekik is így állítunk emléket. Volt olyan, hogy jöttek oda hozzánk vietnámi háborús veteránok, és megköszönték, és meglepődtek, hogy Magyarországon emléket állítunk nekik, és bemutatjuk azt a korszakot, és ez egy picit jól esik az embernek, amikor olyan emberektől kapunk dicsérő szavakat, akik valóban megjárták ezt az egészet, és azt mondják, hogy le a kalappal, srácok. Én nekem a legemlékezetesebb hagyományőrzéssel kapcsolatos az idén történt. A Jóisten megadta azt, hogy a normandiai partra szállás 80. évfordulóján részt vehettem. Egy barátommal, ketten mentünk ki egy jeeppel, és a magyar zászlót felraktuk a Willis jeepre, és az Omaha, illetve a Utah parton, ott, ahol az emberek életüket adták azért, hogy mi ma itt állhatunk, és békében élhetünk, és azon a partszakaszon végig menni, és ezt érezni, az számomra az egyik legfelemelőbb érzés volt, amióta katonai hagyományőrzéssel foglalkozok. A második világháborús hagyományőrzéssel foglalkozunk, mi ugye, ahogy említettem is, ebből a korszakból be tudunk mutatni német, orosz, amerikai táborokat, és legfőképpen azért, mert szerintem ez volt a legutolsó olyan nagy háború, ugye, ami világszinten érintve volt, és ennek a korszaknak a megítélése nagyon-nagyon két élen van vagy két élen függ. Ugye a győztesek írják a történelmet, de én azt gondolom, hogy háború soha nem lett volna, hogyha nem lennének vesztesek, és a háború, azaz a fegyver, az soha nem magától sül el, hanem bizonyos politikai érdekek véget, de viszont a katona, aki harcolt a hazájáért és az életét áldozta, akinek a családtagjai mondjuk ezt megszenvedték, megsínlették, és azoknak a háttéréletét bemutatni szerintem egy nagyon-nagyon fontos dolog. Illetve ugye a mozinak köszönhetően azért nagyon sok olyan film eljutott hozzánk, ugye a 90-es évektől, mint a ikonikus Pisztos 12, vagy a Kelly hősei, ugye, vagy a Halál 50 órája, és ebből azért ki lehet venni karaktereket, amivel mondjuk közelebb lehet hozni az embereknek ennek a korszaknak a megjelenítését. Mert hogyha itt megnézed például az én öltözékemet, ez a Kelly hőseiből a Csodabogárnak a jelmeze. Lehet, hogy az emberek nem ismerik föl, hogy mi melyik korszakot képviseljük, de engem mindenki fölismert, és onnantól kezdve viszont már eladhatóvá tudjuk nekik tenni magába azt a táborszemléletet, azt a tábori életet, azt a második világháborús amerikai tábori életet, amivel mi itt jelen pillanatban részt veszünk. És itt van mellettem a barátomnak a fia, aki például 16 évesen itt áll mellettem, és ő fontosnak érzi ennek a hagyományőrzésnek a bemutatását, és ő ezért választotta például ezt a ruházatot, mert a Halál 50 órájában ugye voltak 82-es ugrók, és neki ez az öltözet és az a fajta életérzés, amit a 82-esek biztosítottak, ez áll közel hozzá, és ők például ezért választották ezt. A hagyományőrzést azt azért tartom nagyon fontosnak, teljesen mindegy, hogy ki milyen kornak a hagyományait őrzi, vagy milyen kulturális értéket őriz. Azért kell bemutatni szerintem, mert a magyarságunknak a része, a történelmünknek a része, ennek az ismerete nélkül én azt gondolom, hogy jövőképet építeni nem lehet. Az utóbbi időben annyira elindultunk ebbe a cyberg világba, hogy a fiatalok mindent a számítógépen, illetve az okostelefonon keresztül érnek el, tapasztalnak meg. Én pedig annak a híve vagyok, hogy a kézzelfogható dolgok azok sokkal eredményesebbek, sokkal jobban be lehet mutatni, sokkal jobban célt ér ez a fajta dolog, amivel mi foglalkozunk, és a gyerekeknek, mivel hogy a közelükbe hozzuk és kézzelfoghatóvá tesszük, talán az érdeklődésüket is fel tudjuk mutatni abba az irányba, hogy a honvédség, illetve a hazaszeretet, illetve a hagyományőrzés miért fontos az életünkben. Talán kicsit sajnáljuk is, hogy vége a rendezvénynek, persze meg is könnyebbülünk egyúttal, hogy jó, sikeres volt, balesetmentes volt, kicsit elfáradtunk, úgyhogy jó lesz pihenni, de azért mégis sajnáljuk, hogy véget ért a rendezvényünk, és most megint egy évet kell várni arra, hogy újra történelmi fesztivált rendezhessünk itt Sárváron. A közel 2000 év hadikultúráját újrajátszó hagyományőrzők arra emlékeztetnek minket, hogy őseink azért harcoltak évszázadokon át, hogy az utódaiknak ne kelljen megtapasztalnia a háborúk viszontagságait. A Magyar Honvédség tagjai ma is készek arra, hogy elődeik példáját kövessék. Közösen bízunk abban,
hogy a modern hadi eszközeiknek csak kíváncsi gyerekhadakkal és az idő vasfogával kelljen szembenézniük.